vagyunk most május 1-én, egy nagyon klassz kis fagyizóba, és itt egy nagyon kedvező áron lehet fagyit kapni, ez sehol nincs az országban. Tehát 2 gombócot vettem magamnak, nagyon finom, nagyon ízletes, tehát ez ugye 260 forint. Na ugye, nekünk van a kis albakótélunk reggelire, az egy adag belőle 200 forint, ugye ezt egy pillanat alatt elnyomjuk, ettünk egy jót, volt egy jó élményünk, viszont az algát, hogyha megisszuk, akkor hihetetlen, hogy mi fog velünk történni, tehát nem pénzkérdése. Azt akarjuk, hogy megváltozzon és elérjük azt, amit szeretnénk, jól legyünk, karcsúak, csinosak, és még fagyit is ehessünk, akkor egyszerűen csak ennyi. És hadd kérdezzem meg, hogy mi a tapasztalatunk az algával, tehát mitől ilyen dögös, annak ellenére, hogy a 20 éves kor már gondolom elhaladt, tehát akkor nézzük meg ezt az alakot. És fagyit és mindent. Igen, és hány tavaszt tetszett számlálni idáig? 44-ben született. 44-ben született, és az algával milyen tapasztalat van? Nagyon jó. Hogy nyaljuk körbe, mert közben jó meleg van, és így van, így nagyon finom az a fagyi. Tehát akkor 2 gombóc fagyi árából mit lehet elérni? Milyen eredmény? 2,5 algát, és nagyon jó minden. Igen. Így kell kinézni, 65 évesen. 65 évesen. Hát gratulálunk. Aki gyakorlatilag nem ismeri az algát, ők gyakorlatilag még mindig a hagyományos fagyit eszik, de nem probléma, mert jó a fagyi, csak attól nem leszünk egészségesek. Nincs megvonás, ez egy dolog. Közben ez is belefér, de ez nem zárja ki, hogy reggelente iszik az ember egy pohár kis algakótélt. Úgyhogy ez nagyon finom, minden nap friss vízbe, kispénzűek számára is az egészséges élet adott. Ez az mit jelent ez a kispénzűeknek? Tehát hogy értendő ez? Hát eddig az egészséges élet, és az egészséges életmód, maga az egészség, csak ugye, hogy mondjam, kemény személyedzővel, szároknak, közéleti személyiségek számára volt, és a mi Alga királynőnk, az én példaképem, 72 éves, és azt mondta, hogy a kispénzű emberek számára is elérhető legyen az egészség. Jó, hát és hova, mit tanácsol, kedves Marika, hogy hol lehet megnézni ezt a személyedző programot? Csak nem, hát egyszerűen menjünk, nézzünk körül az Alga Akadémián. Hogy lehet oda jutni? www.algaakademia.blogspot.com. Ez egy abszolút élő kis információs csatorna. Igen. Mindenki nyugodtan nézegethet, és akkor ott a kedvére valót kiválasztja, és ennyi. Jó, hát akkor további jó fagylaltozást kívánunk, és kellemes május 1-ét. Köszönöm, megvan. Viszlát!